Sziasztok, én Marian vagyok, kövess be a csatornámat, hogy minél több tartalmat láss, és most készítsük el közösen ezt a kiflit, köménymagos kiflit vadkovásszal. Ugye előző nap este a kovászt feletettem, és ehhez a kovászhoz tettem 1 kg lisztet, fél liter tejet, kb. 15-20 deka a kovászom, amit felszoktam ugye így etetni, kb. Annyi szokott lenni etetés után. Itt az a lényeg, hogy ahogy összekeveritek, ugye itt 1 deci olívaolajat teszek hozzá, az a lényeg, ahogy összekeveritek ezeket az összetevőket, egy ilyen jó állagú tésztát kapjatok, amit picit ragad, de tudtok vele dolgozni, de itt majd fogjátok látni, és nagyon szépen ki kell dolgozni, össze kell dolgozni ezeket az alapanyagokat, és a pici cukrot is tettem bele az íze miatt, és 3 evőkanál-sót tettem még hozzá. Itt egy picit rásegítek a gépre, hogy egy kicsit jobban össze tudja nekem dolgozni ezt a tésztát. És elég sokáig itt volt a dagasztógépen, és szépen majd látni fogjátok, hogy ahogy alakul a tésztának az állaga. És utána ugye jönnek a hajtogatások, én 2-3-szor, ahogy időt engedi, azért hajtogass meg. Most ugye nagyon-nagyon meleg van, sokkal hamarabb fog kelni a tésztád, azért 1 órás szünetekkel meg tudod hajtani, és a kifli formázás után lesz majd egy hosszabb pihenés, de az is egy 1,5-2 óra hossza, nem kell több, de majd figyeled, és amint azt látod, hogy már egy kicsikét úgy kelt, és olyan kis puffat kis kiflieid vannak, akkor már mehetnek a sütőbe. Nagyon-nagyon jó ez is, hogy sikerült már ezt is megcsinálnunk, mert nagyon-nagyon szeretik nekem a gyerekek ezt a köménymagos kiflit, és sikerült elérni, hogy vadkovászból készítem most már nekik ezt is. Fogok feltenni majd a csatornára zsemle tésztát is, hogy miből készítjük a zsemléket. Nagyon-nagyon finom, hogyha hamburgert akartok otthon készíteni, ilyen kis hamburger bucikat is tudtok már készíteni vadkovászból. Itt teszem bele a sót, 3 evőkanál sót tettem bele. És itt is nagyon-nagyon fontos, hogy a tésztát jól dolgozzátok össze, és szépen bele legyen dolgozva a só. Amikor ezt jól összedolgozta a gép, akkor ugye betesszük majd a keresztültálba. De ugye előtte egy lisztezett deszkára borítjuk ki, és egy picikét meghajtogatjuk, és utána tesszük be a keresztültálba pihenni. Ahogy is mondtam, ezt a hajtogatást azért 2-3-szor csináljátok meg, ahogy az időtök engedi. Itt már ugye a második hajtást fogom mutatni, kiborítjátok a keresztültálból, és egy picikét így kézzel kinyújtogatjátok, és akkor meghajtjátok a tésztát, és megy vissza megint pihenni a keresztültálba. Azért a kezeteket mindig lisztezzétek, mert sokkal könnyebben tudtok dolgozni a tésztával, nem fog a kezetekhez ragadni, csináltok egy ilyen hajtást, és szépen visszateszitek pihenni. Nekem ez a keresztültálam, és erre rá szoktam tenni egy fedőt, és így gyönyörűen tud pihenni a tésztánk. Most a harmadik hajtást azt nem mutattam, itt már ugye a formázás következik. Én egy picit nyújtó fával csináltam, kör alakúra formázzátok, vagy sodorjátok ki a tésztát.
Szépen így kihúzigáljátok a tésztát, lehetőség szerint kör alakúra. Én még a kifli formázásban nem nagyon vagyok profi, gyakorlom, a gyerekeimnek próbálok minden kívánságát teljesíteni, de minden kívánságukat teljesíteni, de ugye a kifli formázást még gyakorolnom kell. Ugye felvágjátok ilyen kis pizza szeletre, vagy ilyen kis háromszögre, és akkor szépen így feltekeritek, és akkor így meghajtjátok, és meg is vannak a kis kiflik, és zsírpapírra teszitek rá, és akkor nem is kell semmit kivajazni, kilisztezni, csak gyönyörűen zsírpapírra föl tudjátok tenni a kifliket, konyharuhával letakarjátok, és hagyjátok pihenni, és amikor azt látjátok, hogy már olyan kis pufik a kiflik, akkor már pihentek eleget, de kettő és fél órát biztos, hogy kell nekik pihenni. Most melegebb előfordulhat, hogy kevesebb időt kell ott hagynod, viszont hűvösebb időben azért meg kell várni azt az időt, amíg elkezd kelni. Nekem most itt 3 lemezre lett kiflim, nem számoltam meg, hogy hány darab lett az 1 kiló lisztből, meg ugye a kovász, tehát olyan 1,5 kiló tésztából lett ez a mennyiség, és ami nálam bevált, hogy amikor már kész vannak a kiflik, tehát sütés előtt, itt ugye most le fogom őket takarni konyharuhával, egy hosszabb ideig hagyom őket pihenni, és sütés előtt vizes, pici vízzel megkenem a kifliket, és rá fogom szórni a köménymagot és a sót, és ez így nagyon-nagyon jó, mert rajta marad, és nem fog leesni. Tehát ez ilyen bevált módszer, és ez hál' Istennek sikerült, és nagyon-nagyon jó lett így. A sütésnél figyeljétek, én egy nagyon picit elő szoktam melegíteni a sütőt, amikor olyan 150 környékén van már a sütő, akkor beteszem, és olyan 180 fokon, 180-200 fokon szoktam sütni egy olyan 20 percig kb. De figyeljétek, mert amint már szép színe van a kiflinek, akkor már vehetitek ki, és elég lesz neki már az az idő, amíg meg fog sülni. Sokáig eláll, de ugye mivel tej van benne, ha bár nálunk ez a kifli nem tart addig, mint a kenyér, nagyon gyorsan megeszik a gyerekek, és imádják. Na itt látjátok, sütés előtt, hogy milyen kis pufik lettek a kiflik, hogy látják, hogy így kenem őket vízzel, akkor is lehet látni, hogy ilyen kis pufik a kiflik, megkened egy picit vízzel, és utána jöhet rá a só és a köménymag. Ízlés szerint itt tehetsz rá bármit, amit szeretsz, ugye nálunk ez a köménymagos kifli varázs van, nekem ezt nagyon-nagyon szeretik a gyerekek, és gyönyörűen tudjátok sütni, addig a többi itt maradhat még pihenni, és ahogy folyamatosan teszitek be a sütőbe, szépen egymás után mehetnek be ugye a tálcák. Ameddig kihűl a kifli, nyugodtan hagyhatjátok utána, és ezen a zsírpapíron, és amikor már kész, akkor én egy vájlingba szoktam tenni, és amikor már tényleg teljesen kihűlt, akkor rá szoktam húzni egy zacskót a tetejére, és sokáig puha marad. Ez nagyon finom lesz ez a kifli, mert ez sütés után ropogós lesz. Szépen végigkenitek. Nem kell rá sok víz. Lehet csak sós is, vagy csak köményes tényleg, amit szerettek, vagy szezámmagos, vagy bármilyen más magot is tehettek rá. De valahogy ennek van egy varázsa a köménymagos sós kiflinek nálunk. Jó étvágyat hozzá! Ha tetszett a videó, akkor oszd meg másokkal is, kövess be, és írd meg nekem, hogy legközelebb mit készítsünk el együtt közösen. Örülök, hogy itt voltál. Szia! Ez már a sütés után van. Gyönyörűek lettek ezek a kiflik. Itt megy a második lemezbe sülni, és így szépen, folyamatosan tudjátok őket kisütni. Jó étvágyat! Sziasztok!